mit főzöl? Mi lesz az ebéd? Mi lesz az ebéd? Húsi? Süti? Főzelék? Banán? Ham-ham? Igen? Hú, de jól néz ki, nagyon finom. Kaphatok belőle? Meg... tegyél még vele finomságot, nagyon jó lesz. Mi van még ott? Ezt paradicsomot is belerakod? Anyának már nagyon-nagyon korog a hasa. Kivetted? Ja nem, gyere, jó. Julie! Julie! Ez azt jelenti, hogy titkos főző dolgokat csinálsz, és én nem vehettem föl? Még lenyúlja valaki a receptedet, igaz? Aha, értem. Most nem forró a sütő, most foghatod nyugodtan. Igen? Értem. És holnapra mit főzöl? Nem akarsz az apának csinálni ebédet, hogy holnap legyen? Tehát ez az én dolgom, értem.